Szabadfogás stúdiójában az ütős vendégek már készen állnak a kemény menetekre. Aki ma este igyekszik őket kordában tartani, Dévényi István. Jó estét! Ígéret szép szó és lőn, visszatértünk. Ráadásul nem akármilyen visszatérés ez, mert ma este van a Szabadfogás 100. adása, úgyhogy lelkünkben apró csillagszórók gyúltak, de ez se akadályozza meg, hogy ne csapjunk azonnal bele a közepibe. Úgyhogy akik ma este leültek egymással vitázni, Hörzs Sándor újságíró. Jó estét kívánok! Konok Péter történész publicista. Lassan vége a kánikulának, de mindenki forró őszt ígér, úgyhogy vigyázzanak rá, ne fázzanak. Mészáros Imre, a Goly Motoros Egyesület elnöke. Jó estét, és az uraknak előletben bocsájtom, hogy lesznek kormánypárti hangok, ha bele nem kotyogtok. Vahorn András művész. Jó estét, van radírom. Puzsér Róbert, független publicista. Jó estét kívánok. Csintalan Sándor. Jó estét, magyarok. Telefonos és e-mailes felvilágosító kampányt kezdett a Fidesz a nyugdíjasok körében, mert hogy a kormánypárt szerint Vona Gábor megsértette az idős embereket. Aki tehát a következő telefonhívást kapja a napokban, az ne lepődjön meg, kivéve persze, hogyha nem nyugdíjas, így szól az a bizonyos telefonhívás. Jó napot kívánok, a Fidesz nevében keresem. Azért hívom, mert önnek is tudnia kell, hogy Vona Gábor, a Jobbik elnöke megsértette a nyugdíjasokat. Azt mondta róluk, hogy szennyvíz folyik a szájukból, magukból kivetkőzve ugranak egymásnak, vért akarnak ontani remegő kezeikkel is, trágárul ordibálnak. Ez felháborító, amit ezt nem én mondom, hanem a telefonhang. És akkor ezzel szemben, vagy emellett, vagy ezzel párhuzamosan, amit Vona Gábor írt egy Dunaújvárosi utcai fórumról, és ahonnan indul ez az egész történet. Szép számú érdeklődővel sikerült beszélgetnem, de szinte két percenként káromkodva szavalta el a TV2 hazugságait egy-egy arra tévedt fideszes nyugdíjas. Húzták maguk mögött a kis bevásárló kosarukat, és ne szépítsük, a szemeikben gyűlölet lobogott, a szájukból pedig szennyvíz folyt. De azt hiszem, hogy egy kis bepillantást kaphattunk már is a 2018-as kampányba. Fejvegyi a hang, fáradtan, és elmondja, meghallgattam egyébként, de sokkal szebben olvastad fel, mint az eredeti felvétel, és még ilyen hanghiba sincs benne, és elmondja azt, hogy mit mondott a Jenőke a homokozóban. A Jenőke ugyan nem is azt mondta, de hát most ilyen pletykálkodás lesz. Ez eléggé nyilvánvalóan látszik, hogy most itt a Fidesz így ráerőltet arra, hogy szembeláthatóan ebből a különféle szavazói rétegek megszerzésében azért a Jobbik egy kicsit a fiatalokat szerezte meg, és akkor a Fidesz ráerőszakolja magát, vagy megpróbálja ráerőszakolni magát a nyugdíjasokra, akiket egyébként pont ő tekint olyan nyuggereknek, amiről a Robi szokott beszélni, és gondolom fog is. Tehát nyuggerként absztrahálja ezeket az idős embereket, akik ugye nyugdíjasok, a kettő szerintem baromira nem fedi le egymást, mert a nyugger az nem feltétlenül nyugdíjas, ez egy mentalitás. A Fidesz meg általában a nyugdíjasokat hívja, anyukámat is fölhívja, nem tudom, anyukám nyuggere vagy nyugdíjas, rühelli marhára a Fidesz, és akkor ez zaklatásnak fogja venni, mert felveszi a telefont, akkor mindig örül, anyukám már 80 fölött jár, hogy valaki ott fölhívja, és akkor ki lesz az, és akkor beleszól egy ilyen hang, és elmagyarázza neki ezt. Szóval micsoda pofátlanság kell hozzá, micsoda aljasság egyrészt, másrészt meg a rohadt életbe, szóval ez a szint. Mindig egyen lejjebb megyünk. Emlékeztek, én emlékszem rá, hogy a úgynevezett köteles beszéd után még évekig a kövér családnak a kertjébe dobálták be a kötelet a jóakarok. Azért azt a gyerekeinek is, Kövér László gyerekeinek is meg kellett élni. Aztán arra emlékeztek, amikor az egyik választási nap előtt, vagy két nappal előtte elterjedt a pletyka, hogy Orbán Viktor véresre verte a feleségét. Ez annyira elburjánzott a városban, hogy be kellett menni Lévai Anikónak egy élő adásban megmutatni, hogy nincsenek kék monokliai, mert hogy nem verte véresre Orbán Viktor őt. És mindig megyünk egyen lejjebb és lejjebb. Ugye volt már Vona Gábor buzi, volt már, már minden volt, már minden, ügynök volt, már minden volt. Egy-két kispályások. Miért nem azt mondják, az a legsúlyosabb szerintem a mai társadalmi megítélésben talán a gyilkos, nem? Van annál súlyosabb? Miért nem mondják azt, hogy Vona Gábor gyilkos? Hiszen ezzel az erővel lehetne azt is mondani. De elfogjuk, még nincs tavasz. Még nincs tavasz, igen, ezt akartam mondani, hogy el fogjuk érni ezt is. Undorító. De undorító. Azért van egy különös, amiket elmondtál, az ilyen rémhír, az terjed, vagy terjesztik, oké, lehetnek ilyen művelői. De itt most azért nem arról van szó, hogy egy rémhírről, hanem arról van szó, hogy a kormánypárt állami pénzen, a mi pénzünkön, rémhírt terjeszt telefonon igen, keresztül. Igen. És én ettől nem fogok egyetérteni Vona Gáborral, de ez majd a Mészáros Iminek meg kéne védeni kormánypárti szempontból. Kíváncsi vagyok, hogy a jó ízlésed meddig ér. Én nem akarok senkit megvédeni, viszont bármelyik népcsoportra és bármelyik politikus mondhat ilyen hülyeséget. Mondjuk speciál a Vona Gábor
finomabban is fogalmazhatott volna. Aki jár ilyen tüntetésekre, vagy fórumokra, bizony ott megjelennek a szélső baltól a szélső jobbig valamennyi ember, és a Móna Gábor lehet, hogy ilyettéve, vagy azt gondolta, hogy most ezzel pozíciót tud foglalni, mondta ezt a szöveget. Én melyik szerintem a Fidesznek se kéne... Hát három emberre mondta. Igen, azért mondom, hogy én szerintem a Fidesznek se kéne erre haragnia, majd a nyugdíjasok eldöntik. A Sanyi, mint nyugdíjas, csak kapott telefont, vagy a Vahorn. Mit csinál? Hát, hogy ti nyugdíjasok vagytok, és titeket hívott, nem vagyok, vagyok nyugdíjas, másodszorban... Nyugger vagy. Hát ebben a limában... Úgy hiányoztatok az életemből, de komolyan, émületek különösen. Hát nem szeretem a szóval. Szerintem az egyik dolog az az, hogy ez még egy jó darabig el fog tartani. Tehát mire fölveszi Trump a napfogyatkozás vagy holdfogyatkozás elleni szemüvegét, addig először azért megpróbált belenézni kőkeményen. Ugye mondta, hogy klímavédelem kapcsán, hogy ez egész egy baromság, és ő most beleáll, és akkor itt meg fogja nézni a fogyatkozást, és akkor hunyorgott egy darabig, aztán hunyorgott még egy darabig, aztán fölvette a szemüveget. Szóval a magyar társadalom is egy darabig hunyorogni fog, meg ellen fog állni, mert még mindig hihetetlen manipulatív ereje van az ilyenfajta rémhírterjesztésnek. A Fidesz maga a hatalom hisz benne, van hozzá pénze, megvannak az eszközei, ezen kívül a jogszabályok és a törvény sem szab határt. Én nem tudok egyébként semmi olyan nyilvántartásról, ez igazából az izgalmas ebben a dologban, hogy a hatalom, amikor a saját törvényeit se tartja be, nem ismerek olyan adatbázist, ahol egyébként egyszerre van az nyilvántartva, hogy valaki nyugdíjas, és egyébként pedig mondjuk de, van neki egy telefonszám. De nem ismered, a Kubatov ismeri. De nem ismerheti. De figyelj ide, amikor aláírás gyűjtöttek, akkor ezeken az aláírásokon sem volt odaírva, és nem is kérdezett rá soha senki, hogy te nyugdíjas vagy, vagy nem vagy nyugdíjas. Ezen kívül számtalan olyan ember kapott telefonhívást különben, akik nem nyugdíjasok. Tehát itt a jogtalan adathasználattól kezdve, ami azért mégiscsak a legfontosabb, tehát ez azért úgy többé-kevésbé igazából BTK lenne. Maga ez a tény, hogy egy ilyet megpróbálnak megcsinálni. A másik dolog az, hogy baromira be vannak ezek szerint szarva a helyzettől is, be vannak tojva a vonától, úgy néz ki, hogy egyértelműen gondolják, hogy vonal kihívó. A negyedik dolog pedig az, hogy itt is be fog következni, ami a nagy Szovjetunió a maga monopólium, már média monopóliumával is összedőlt, a magyar közönség is rá fog szokni arra, rá fog jönni arra, hogy a tömény hazugság az bizony nem célra vezető, az ő személyes életviszonyaira tekintettel és következményeivel összefüggésben sem. Majd májusban kiderül, csak nagy úgy érje, mint előbb-utóbb, nem mondtam május. Van itt egy nagyon súlyos generációs konfliktus a velünk élő Kádár rendszerrel, amiről nem lehet beszélni, amit nem lehet megnevezni. Van itt egy olyan kifejezetten nyugdíjasokból álló réteg, és nem az összes nyugdíjasról van szó. Megint csak ezt újra meg újra el kell ismételni, minthogyha megérthető lenne, pedig hát jól tudjuk, hogy akinek politikai szükséglete ezt nem megérteni, az nem fogja ezt megérteni. Tehát van itt egy olyan társadalmi réteg, főleg nyugdíjasokból áll, amelyik a Kádár rendszerben szocializálódott, és amelyik nem akarja elengedni a Kádár rendszert, és amelyik újra fogja formálni a Kádár rendszert ebből a világból, és van egy aktívakból álló réteg, amelyik meg küzd ez ellen, próbálja Magyarországon a polgári működést meggyökeresztetni, és ha ez nem megy, akkor hát elmenekül az országból olyan helyre, ahol nincs Nyuggerisztán, mondjuk Nyugat-Európába. Erről a konfliktusról egyáltalán nem lehet beszélni, mert aki megpróbál erről a problémáról beszélni, annak a jussa az a szándékos félreértés. Szándékos félreértés. Itt ebben a székben beszéltem arról, hogy ki a nyugger. Elmondtam nem egyszer, nem kétszer, hogy a nyugger az nem az összes nyugdíjasra vonatkozó megnevezés, hanem kifejezetten az agresszív szektás nyugdíjasra vonatkozó megnevezés. Hiába mondtam el, hogy ez egy létező generációs konfliktus,
itt ebben a székben csintalan kolléga a szemeit forgatta, és szembesített engem azzal, amivel általában ilyenkor mindig minden esetben szembesítenek engem. Volt-e neked anyád Puzsér? Téged anya szült egyáltalán Puzsér? Nyilvánvalóan ez a reakció, hogyha egy ilyen problémát szóba hozunk. Na most, akkor hát mi a megoldás? Ne beszéljünk erről a problémáról, de úgy látszik, hogyha nem én beszélek róla, hanem Vona Gábor beszél róla, és ezt Orbán Viktor érti félre szándékosan, vagy Orbán Viktornak, vagy Habony Árpádnak a média gépezete az, ami ezt szándékosan félreérti, akkor a dolog más megvilágításba kerül. Holott hát valójában ugyanarról van szó. Vona Gábor itt elkövetett egy elég súlyos hibát. Úgy csinált, minthogyha ő egy civil lenne, aki ilyesmit mondhat. Valójában nem az. Ő egy politikus, akinek megállás nélkül hazudnia kell, és hogyha nem hazudik, és hogyha csak egyetlen egy percre úgy viselkedik, mint egy átlagos ember, mint egy normális ember, és megpróbál beszélni egy súlyos társadalmi problémáról, ami itt van, és ami feszíti a hétköznapokat, abban a pillanatban jön a szándékos félreértés és a karaktergyilkosság. De most valójában erről a problémáról van szó, amiről te beszéltél? Tehát tusványosan a komcsi nyuggerek tépkedték meg a fütyülőnőt? Nem. Ugye? Tehát itt nem a komcsi nyuggerekről van szó. Tehát mindegyik politikai, valami? Mindegyik politikai pártnak, amelyiknek saját kurzusa van, vagy saját kurzust épít, van egy nyugger szektája, van egy nyugger rohamcsapata, a DK-nak, az MSZP-nek. Én figyelmesen hallgattam, Fidesznek. Amit te mondtál, és te ezt a nyugger társadalmat onnan vezetted le, hogy a régi rendszerhöz ragaszkodó buta vének, de itt most fideszes nyuggeresekről van szó, akkor ezek szerint ugyanúgy, ahogy vannak fideszes 20 évesek, meg a te generációd, aki a Fidesz szekerét tolja, tehát ezek ugyanúgy, érted? Ugyanúgy generációk vannak, akik az egyik szekeret tolják, akik a másikat, akiknek ide van valami illúziójuk, és oda. Tehát ez a nyugger dolog, ezt nem egészen érted. Nem érzékeljük, hogy rekonstruálják a Kádár rendszert körülöttünk? Na de a fideszes nyuggerek a Kádár rendszert rekonstruálják? Határozottan. De szerintem mindegyik nyugger a Kádár rendszert akarja rekonstruálni. A DK-s nyugger az Gyurcsány vezetésével akarja a Kádár rendszert rekonstruálni, a fideszes nyugger pedig Orbán Viktor vezetésével. Mi volt a Kádár rendszer legfőbb üzenete? Azt mondta, hogy biztonság. Hazudta, voltak bizonyos biztonságok, de alapvetően persze, és a nyuggerek, vagy a nyugdíjasok, meg egyébként a fiatalabbak is, ez a biztonsággal nagyon megfogható. Egyrészt minden szempontból, várjál, az egész gyűlöletpolitika erre megy, az egész egymással szembefordítás politika, ez a másik, ez a te biztonságodat, a te intim szféredet, a komfortzónádat veszélyezteti. Erről szól a történet, és erre aztán egyébként mozgósíthatok mindenki. Tehát ha a nyugger, mint mentalitás létezik, én egyébként nem így nevezném, de igen, a mentalitás, amit leírsz, az szerintem létezik, még az is igaz, hogy valamennyire köthető ilyen szempontból a szocializációhoz, az életkorhoz, de én olyan velem egykorú, meg nálam fiatalabb nyuggereket is ismerek, egy Rahedlit, aki valóban ugyanezt a kádárkori poshat, vacak, unalmas, szürke és olyan kiszámíthatónak tűnő dolgot pártolná. De csak pártolná, mert ezek még azt is hazudják, a mentalitást elvárják, de a kádárkornak úgymond ezt a langyos, sekély vízű, büdös tavát, ezt nem akarják biztosítani, de kiszáradt az már régen. Egyrészt az a probléma, az az alapvető probléma, hogy én elzavarja meg az éleslátásodokat, hogy most ebben az esetben nem erről van szó. Én szívesen folytatok veled vitát a te nyugger elméletedről, de azért ebben az összefüggésben szintén egy másik történet. A harmadik pedig az, hogy és az nem tűnik föl nektek egyébként, hogy most ezt a Kádár, nevezzük ezt a kádári reflexeknek című történetet egyébként a 30-as, 40-es, sőt a 20-as generáció generálja most valamilyen sajátosokból, és használja, mint a hatalomgyakorlásnak egy sajátos eszközét, és hát ha körülnéztek az apparátusba, nekem épp az a kérdés vetődik föl bennem egyébként, hogy az Istenben van az, hogy megjelentek olyan nemzedékek, akelyek már, ha úgy teszik, bőven a Kádár rendszer után születtek, és ugyanazokat a reflexeket, attitűdöket, mint amit egyébként a pártállami apparátus generált, bár ennek a hagyományai a gentry világban nyúlnak vissza, tehát az államfosztogatástól, az élősködésig, és azzal a biztonságérzettel összefüggésben, amit te
emlegetett, a Kádár rendszer sajátosság, vagy 101 néhány éves hagyomány, ami nagyjából akkor alakult ki, amikor ennek az országnak először lett magyarul tudó elitje valamikor a 19. század közepe után. De azért ebben az összefüggésben talán tényleg nem jelentéktelen dolog, hogy a vona nem erről beszélt. Egyáltalán nem beszélt erről, egy konkrét szituációról beszélt. Ez nem érdekes. Konkrét most. Szituációkban nagyon sokféle dolog hát ez a lényeg, adódik elő, és adott esetben egyébként ugyanezzel az erővel, hát hiszen mi mozgunk ebben a társadalomban, mindannyian jöttök-mentek. Teszem fel akkor ezt a kérdést, hogy mitől van ott, ha van ez a nyugger mentalitás? Baromi profi módon és általában és kiterjedten művelik 20-asok, 30-asok. Én csak nézek, mint Rozi a moziba. Hát az a Habony Árpád, bocsánat, aki pár évvel ezelőtt kiszállt a kocsijából, és hasba rúgott egy nyugdíjat. Nézem a fogyasztási szokásokat. Meg a feleségét jól meg is támasztott egy Maigerivel, úgyhogy... Péter azt a kifejezést használta, hogy biztonság. Hogy biztonságot ígér, hogy nyugerisztán biztonságot ígér a lakóinak. Valójában mit jelent ez a biztonság a gyakorlatban, és miben különbözik ez a nyugerisztán egy élhető polgári világtól? A biztonság valójában azt jelenti, hogy nem lesz verseny. Hogy nincs verseny, és hogy a jutalom az nem a teljesítményért jár soha, hanem mindig a hűségért jár. De ez az, ami meghatározza ezt a rendszert, és ez az, amiből ez a generáció ez nem kér. És sajnos, igen, ez a nyugger mentalitás más nemzedékeket is jellemez, mert átadódik, mert ez az uralkodó mentalitás itt Magyarországon. De azt letagadni, hogy ennek a mentalitásnak, ennek vannak nagyon komoly generációs alapjai, hogy szociálisan ez nem kizárólag társadalmi osztályok vonatkozásában, hanem korosztályok vonatkozásában is meghatározható és értelmezhető, ez kár lenne tagadni. A valamikori házelnöknek talán élete egyetlen értelmes mondása volt, hogy igen, tanultak tőlünk a fiatalok, de csak a rosszat. De mindegy, nem sokára ti is nyugdíjasok lesztek. Én azért csatlakozik Csintalan Csándorhoz. Hülye van az öregek között, mint a fiatalok között, és erről van pusztán szó. Szóval én azért csatlakoznék Csintalan Sándorhoz, mert hogy szerintem is az az egyik legizgalmasabb kérdés ebben a történetben, hogy honnan lehet valakinek, és hogyan lehet úgynevezett nyugdíjas adatbázisa. Beszéltünk már korábban a Gulyás Márton féle igazságos... És ez törvényese? Ezt ne feledd el hozzá. Az még nem derült ki. Törvénytelen. Az még nem derült ki. De törvény. Hát most javasolják, hogy integrálni kéne az adatbázisokat. Nincs. Tehát ezt a helyzetet most akarja majd a törvényhozás létrehozni. Ahogy szokták. Jelen állás szerint ez tiltott. Ja, értem. Beszéltünk már korábban a Gulyás Márton féle igazságos választási rendszerért küzdő mozgalomról, és most fejlemény van, mert úgy néz ki, hogy az összes ellenzéki párt beleáll az ügybe. A Jobbik se utasított el az együttműködést, bár igazából még nem is vállalták fel azt. Mert itt tévedés van. Felvállalták? Nem vállalták föl. Határozottan nem vállalta föl a Jobbik. Azt mondta, hogy szakmai alapon a tanácsaival, vagy az általa kidolgozott rendszerrel beszáll, ezt el is küldte Gulyás Mártonnak, amennyire én tudom, de egyébként politikai együttműködést ezzel az összefogással nem vállal. Ezt szögezzük le. Tehát akkor az összes, nem vállal, akkor az összes ellenzéki párt beleállt az ügybe, kivéve a Jobbikot. És a lényeg ebben, hogy szeptember 1-én elindul a parlament mellett egy úgynevezett agóra, ahol nyilvános viták lesznek a választási rendszer reformjáról. 3 hét múltán pedig lesz ebből egy törvénytervezet, amit valamelyik ellenzéki párt be fog nyújtani a parlament elé. Szerintetek mennyi ennek a történetnek ez az esélye? Ez édes különben, mert ez is egy nemzeti hagyomány, hogy nem tudunk magyarul, és kéne magyar-magyar tolmács. Mert ugyan a Gulyásék is magukat mozgalomnak hívják, de ez a dolog miről szól, arról szól, hogy akarnak egy nyilvános vitát a választási rendszerről, mert hogy azt át kéne alakítani. Most tehát ebben az értelemben, ez persze részben politikai, másrészt nem, és azzal a gesztussal, hogy a Jobbik fogja magát és küld egyébként egy papírt, ahol leírja, hogy őt mi szeretné a választási rendszerrel összefüggésben, ebbe az agórába belelépett. Ez egy agóra. Tudom, hogy a Gulyás is szeretné magát mozgalomnak hívni, de ez egy tökéletes félreértés. Most vagy lesz egy vita a kormányon és a hatalmon kívül lévő erők összessége között, vagy nem lesz, de ha lesz, attól ez még nem egy mozgalom. Ez legfőjebb ebben a kérdésben egy álláspont, amit majd föltehetik a kérdést, hogy
ennek érvényesülése érdekében mit fognak tenni, vagy mit nem fognak tenni. Úris, mert én egy kicsit pont az ellenkező irányból közelítem, nem mondom, hogy nincs igazad, csak én meg pont azt látom, hogy amikor ez ugye az áprilisi nagy fellendülés idején meg lett hirdetve, ez a közös ország mozgalom, vagy valami hasonló nevű dolog, akkor ilyen rettenetesen civilnek hatott. Pont arról szólt az egész, hogy akkor ebben mindenféle szervezet, mindenféle szerveződés és állampolgár, és bárki, akinek véleménye van, és bárki, aki együtt akar alakítani valamit, jelentkezzen. Ugye volt is ilyen nagy e-mail hadjárat, lehet jelentkezni, lehet köröket alakítani, lehet vitatkozni, beszélgetni, és milyen marha jó lesz ez majd ősszel, amikor már jönnek a hideg szelek, és ennek a forradalom parazsap mellett fogunk melegedni. Na most ehhez képest azért valószínűleg igen kevés visszajelzés érkezett, én úgy tudom, hogy marra kevesen jelentkeztek, és most kialakult egy olyan történet, hogy itt van ez a közös ország mozgalom, ami mondom eredetileg egy ilyen civil kezdeményezés volt, és kiállnak a pártok különféle prominensei, kicsípőretett kézzel, ki meg ilyen elnézően, kidősen, és elmondanak egy-két ilyen koelhos lózungot, amit föl lehet írni a falra, hogy szép dolog a demokrácia, meg hasonló, és összehívnak valamit, majd meglátjuk, hogy mi lesz. Egyébként szerintem az a legjobb, hogyha egy valódi agóra lesz belőle, aminek egy törvényjavaslat lesz majd a végeredménye, amit benyújtanak a pártok a parlamentnek, az ellenzéki pártok, megszavaznak, nem szavaznak, leszavaznak, és akkor majd csinálunk valamit. Ha nem lesz, akkor majd polgári elégedetlenség lesz ebből. Én azt látom ebben az egész, nem tudom, emlékeztek-e 2006 szeptember. Imre, szabad ne feledd, és kénytelenek vagyunk szünetet tartani. Tehát akkor forró ősz, ezzel jövünk vissza, egy nagyon rövid szünetet tartunk. És akkor itt vagyunk, és úgy emlékszem, hogy Imre, te jössz. Igen, szerintem a Gulyás Márton, nem tudom, 11 évvel ezelőtt hány éves lehetett, de valószínűleg a papája, mert én úgy tudom, hogy ez egy jobb oldali beállítottságú, annak tetszett a összödi beszéd után, hogy a parlamentnél tiltakoztunk a kormány ellen, és ott nem, hanem nemzetgyűlést akartak, ha jól emlékszem, azt hívták össze, és ez ment heteken keresztül, ami kudarcba fulladt, mert mindig volt egy okos ember, aki azt gondolta, hogy ő a megváltó, és Attilától eljutottuk egészen Gyurcsányig, úgyhogy teljes kudarcba volt. Szerintem ez is agóniába fog fulladni. Szerintem megszégyelje magát a Jobbik, mert végre a liberálisok bevették valamibe a Jobbikot, nem az volt, hogy Jobbika nem. De ez a kamu. És mind függetlenül attól, hogy tudjuk, hogy ennek mi lesz a kimenetele, az egyik kimenetele. De lehetne még egy másik kimenetele. Az, hogy végre egységet mutatna az ország. Ez lehetne a kimenetele. És erre a Jobbik azt mondja, hogy ebben nem vesz részt. Hát szégyeljék magukat. Andis, mondom, 11 évvel ezelőtt is ott is megjelentek különböző más hangok, és úgy ellettek zavarva, hogy... Te András, igen, azt hallottad, amit én mondtam? Azt hiszem. Igen, tehát én azt mondtam, hogy nem azt... Tehát a Jobbik politikailag nem vesz részt benne, egyébként a szakmai anyagot képviselőnk vitt el a Gulyás Mártonnak, és adta a kezébe, hogyha gondolja, használja föl. Szerinted akkor ez most szégyellje magát kategória? Szerintem akkor szégyellje magát kategória, mert kellene oda küldenie egy embert. Még akkor is, hogyha utálja ezeket a liberálisokat, akkor is küldjen oda egy embert, azért, hogy azt mutassa, hogy van egy egység, értem, aki nem akarja ezt a rendszert, ami igen, van. Igen, de tehát ezért szégyelljen magát. Drága András, de... Ha végre egyszer megvalósulhatna, akkor miért pont most meg a Jobbik az, aki azt mondja, jó, de akkor én oda küldöm a papírt, de embert nem. Azért, mert ettől rettenetesen fél a Jobbik, hogy ő egy egységet mutasson a hazai baloldallal. Azért, mert az a Jobbik számára... Te azt mondod, hogy micsoda lehetőség a Jobbiknak. Ja. Közben a Jobbik meg a vona azt érzi, hogy úristen, micsoda veszély. András, mi ketten el tudunk jól beszélgetni. Még talán elárulhatjuk a kedves nézőnek, hogy még kedveljük is egymást. Vagy legalábbis remélem, hogy te is viszonzod az én szimpátia hullámomat. Tehát azt akarom, hogy mi erről el tudunk beszélgetni, de a szavazók nem. Tehát a Jobbik, a szavazói, a megtestesülése. A Jobbik szavazó nem nézi azt el, hogy együttműködik, mit tudom én, olyan liberális és baloldali erőkkel, amelyeket egyébként gyűlöl. Atya, ez ilyen egyszerű. Azért, hogy egy nyilvános tévéműsorban
ennyire lenézed a saját pártod szavazóit, akkor vajon a ez pártod... Ez miért lenézés? Hát ne hülyeskedj, hogy ez a... Ezt kikérem magamnak, ez miért lenézés? Eltávolítod magad, azt mondod, hogy ti ketten az Andrással a szimpátia hullámainti, ezt látjátok, értitek? Na de a Jobbik szavazó nem ilyen. Én értem, tehát a pártok szerintem így viszonyulnak a szavazóikhoz, mindegyik, ez teljesen természetes dolog, csak hát ez annyira ez gáz. Nem lenézés, erről szól ez az egész kedves történet. András, ez nem lenézés, de ez igen. Tény. Mi az Andrással minden héten beszélgetünk legalább 20 percet az adás előtt. Ezért tudunk kialakítani valamilyen szimpátiát. De te is egy Jobbik szavazó vagy, nem? Tehát te is beletartozol abba a gömbbe, a Jobbik szavazó halmazába. De akkor miért ez... különíted ezt így elmagadtad? Mert ez politikai síkon nem így működik. Erről beszélek. Jó, hát ez a, mondjuk a politikai elit alkalmatlansága részben arról ismerszik fel, hogy bizonyos szituációkat mondjuk képes egyáltalán fölismerni. Most egy kicsit furcsán hat ez a beszélgetés, mert hogy... Azért az elmúlt hónapokban jó néhány olyan dolog történt a parlamentben is egyébként, ahol az ellenzéki frakciók mindegyike adott esetben egy konkrét ügyben, aminek persze óhatatlanul miután a parlamentben és a jogalkotáshoz kapcsolódott, ugye politikai síkja volt, valamilyen szinten együttműködnek, tehát ezen egyébként már végén nagyjából túl van mindenki, miközben nem veszi észre. Ezen kívül azért nem gondoljátok, hogy röhelyes, hogy mondjuk az ellenzéki oldalon minden egyes pártnak van elképzelése arról, ebben a tekintetben, hogy miért rossz ez a mostani választórendszer, hogy ebben egyetért, tehát majdhogy nem 100%-os, sőt 100%-os egyetértés van az ellenzéki politikai erő körében arról, hogy ennek a választási rendszernek mennie kéne. Abban a tekintetben különböző nézetek vannak, hogy minek kéne jönnie helyére, de nagyjából abban egyetértenek, hogy kellene egy arányos választási rendszer. És akkor itt tökölnek és szerencsétlenkednek egy olyan helyzetben, ahol egy vitafórum helyszíne adott esetben adott, hú, ebben is egyet kéne érteni, hogy nem a Szent István körúton lesz, hanem mondjuk a parlament előtt, vagy a fülem tudja hol, és végül is csak oda kéne menni az agórára, és beszélgetni erről. Ennek az agórának, vagy mozgalomnak, vagy mozgolódásnak, ennek jövő tavaszra választási szövetségé kell válnia, vagy nem tud érvényre jutni. Tehát, hogy itt van egy célja ennek a mozgalomnak, meg ennek az agórának, ez az arányos népképviselet, én emellé még a Polt Péternek a leváltását mindenképpen oda tenném. Na, ja, hogyha ez a minimum, ez az ellenzéki pártok számára is egy minimummá tud válni, és belátják azt, hogy ennek a rendszernek a leváltása kizárólag kétharmados többséggel lehetséges. A kétharmados többség a parlamentben, mert nem pusztán kormányt akarunk váltani, ugye, hanem a nemzeti együttműködés rendszerét akarjuk lebontani, hogyha ezeknek az ellenzéki pártoknak valóban ez a céljuk, akkor ennek a mozgalomnak egy választási szövetség formáját kell felöltenie a jövő tavaszra, és akkor érvényesülhet ez. Különben ez nem marad több, mint egy lózung, aminek a jegyében persze lehet az agórán beszélgetni, vitatkozni, lehet demózni azt, hogy mi ellenzékiek vagyunk, lehet demózni azt, hogy mi jaj, de sokan vagyunk, de valójában a hatékony eszköze ennek, hogy ez érvényesüljön, mindez a két cél, ami ténylegesen egy minimum, ez egy választási szövetség. Ez teljesen igazad van neked is, meg a Sanyinak is, de ehhez marhára nem kell agóra. Ehhez nem kell ez a színjáték, ez le kell ülni az ellenzéki pártoknak, azt megegyezni egy szakpolitikai kérdésben. Egy fontos szakpolitikai kérdés. Most meg egyébként meg Úcska elitista. Ez egy színjáték. Ez egy színjáték. Ez miért kell agóra? Miért kell ahhoz agóra, hogy szakpolitikai kérdésekről döntsenek a pártok? Hiszen elmondták, hogy ez a szándék. Először is a szakpolitikai az egy bolsevik trükk, mint tudjuk. Én mondjuk, te állati nagy ilyen népbarát vagy már. Ne haragudj, mi bajod van neked azzal ebben az összefüggésben, ettől még akár le is ülhetnének, hogyha kiviszik ezt a problémát olyan közönség elé is, ahol az interaktivitás, a modernitás, a színház, az élmény, és bármi, beszélgetnek beszélgetnek egymással az emberek. Egyébként mi bajod neked a színjátékkal? Hogyha ezt őszintén csinálják, akkor ez a haza üdvére van. És hogyha egyébként például annyira hülyék a pártok, hogy 2018-ban nem tudnak valami rendes alternatívát, politikai együttműködést létrehozni, akkor a jövő szempontjából tudom, hogy ez ilyen nagyon hülyén és kádáristán hangzik meg, de az tényleg egy fontos dolog, hogy az emberek beszéljenek egymással, és vitatkozzanak, és egyszer, mert én még meg szeretném élni, mielőtt még jól el***ná
látok. És meg szeretném élni, hogy legyen ebben az országban rendszer. Fontos dolog, hogy beszéljenek egymással az emberek, csak nem így tematizálva, nem úgy tematizálva, hogy agórának, hogy párbeszédnek nevezett valami helyett monológ, pártok monológia folyik, és aki rendszeresen monologizál, tegyél javaslatot. Na majd meglátjuk Péter, majd kimegyünk az agórára. Imre valami belét szól. Igen, miért szeretném megvédeni, és hogy miért agyvérzést kap. Tehát, ne féltek, ne aggódj értem. Nagyon szépen kérlek, Imre, ünnepélyesen ne aggódj értem, jó? De azért, ha megengedve picit aggódok, mert itt fölment a vérnyomásom. Emlékeztetni szeretnélek, megint csak a 11 évvel ezelőtti dolgokra. Hát akkor se tudtuk leváltani a kormányt, 4 évnek kellett eltenni. Ráadásul, ha fejezzem be, Sanyikám, mert akkor is mondom, ahogy te mondtad, hogy ott legalább tömeg volt. Itt össze fog jönni a liberális, a baloldal nagy okosai, és ugyanúgy most a Puzsér kollega elmondta a saját véleményét, jönni a másik, harmadik, negyedik, és ebből lesz agónia, ugyanis semmi nem lesz, 11 évvel ezelőtt sem sikerült. Most pedig Semjén Zsoltot fogom idézni. Van egy olyan állítás, hogy aki nem Magyarországon fizet adót, az ne szólhasson bele a magyar politikába, tehát ne legyen szavazati joga. Ez egy ritka nagy baromság. Ebből ugyanis következne, hogy PC módon fogalmazva tudnék olyan népcsoportot mondani, vagy pontosabban olyan csoportokat Magyarországon, akik életükben egy fillér adót nem fizettek. Na, segítsetek nekem, vajon kikre célozhatott a KDNP elnöke? Ha ezt egy Jobbikos mondta volna, akkor újabb telefonos kampány lenne, arra nézve, hogy a Jobbik micsoda rasszista, náci, fasiszta, minden, mert hogy ez a cigányságra vonatkozik, és ezért akkor lehetne, akkor csinálna a Fidesz a következő kampányt. Erről van szó. Ebben tökéletesen egyetértek, szóval ez teljesen abszurd a két hír, amit itt tárgyalunk egymás után, egy ilyen blogban, mert hogy hát itt tényleg ugyanarról van szó, hogy a Semjénnek, külön Semjén Zsoltnak elsült a szája, hát most ez az egész pártszerűségnek, ami ott fityeg a Fidesz, azért Semjén Zsolt tényleg egy ilyen reprezentánsa, ezt adjuk meg neki, de hogy most ahogy ő cigányozik, hogy ezek még annyira sem bátrak, hogy rendesen nyíltan bele a pacekba cigányozzanak egyet, hanem ilyen súgyi, kis gusztustalan módon, mert hát ugye teljesen egyértelmű Kósa Lajos szerint nyelvbotlás, de hát, hogy mire gondolt, miközben ilyen kis mosoly játszott az ő arcán, hogy így odakacsintott a választóknak, de azért ki sem mondta, hogy PC módra mondta, hogy ahogy ő ezt fogalmazta. Szóval annyira kínos az egész jelenet egyébként, meg hát a rohadt életben, szóval nézzük már meg, hogy mindenki adózik ebben az országban, még a politikusok is adóznak. A nyugdíjasok még azok nem adóznak. A nyugdíjasok is adóznak. Elmegyünk a 27% áfát, megfizetjük a bódba minden után az adónknak, azért mégiscsak az a lényege, nem az az eszi. A cigányok is megfizetik a cigányok között is, aki dolgozik, az esziát is fizet, a boltba mindenki megfizeti a rohadtadókat, még a közteherviselésben még a politikus is részt vesz, mondjuk más kérdés, hogy a politikus picit kevesebb terhet visel a hátán, mint amennyit a köztől elvesz, tehát hogy itt tetszik nullszaldós, vagy negatívban megy át a történet, de én tényleg, ha ilyen népcsoportot, vagy hogy is volt aztán utána a népcsoportból mi lett? Sima csoport. Társadalmi csoportot kell találni, akkor tudok én találni, hogy aki viszonylag kevéssé vesz részt a közterviselésben, ilyen a politikusok, az oligarchák, ilyen az egyházak, vannak olyan csoportok, és semmilyen Zsolt gondolom nem rájuk gondolt, vagy nem önmagára. Na akkor én bátor leszek, jó? És aztán meg is lehet vetni. Én viszont támogatom, hogy az, akik nem fizetnek adót, közteret, azok ne szavazzanak. De ki az? Hát ki az? Egyet utas. Tudom én, ma nekem. De ne fogod mondani majd ERP-be, hát én is egyet értek, de utas egyet. De kire gondolt semmi ez? Ki tényleg, ki a frangok? Ez viszont azt jelenti, hogy az erdélyi magyarok se szavazhassanak, hiszen ők Romániában adóznak. De ők adóznak. De nem Magyarországon. Az igaz, de jogos. Meg vagy fogva. De pont erre voltam sávos. Ezt kinevágjuk, ezt az erdélyi felvidéki hófitárs magyar nemzetet. Nemzettestvérek, elállult benneteket a goly. De már visszavonták. Ezért mondta a Semjén Zsolt, hogy védje nemzetvértársainkat Erdélybe, hogy lám-lám ne támadjuk őket, hogy ők nem fizetnek adót, mégis szavaznak, hiszen vannak Magyarországon is, pontosabban népcsoportok, pontosabban csoportok, mondhatni Magyarországon, akik életükben egy fillér adó. Akkor pontosítok. Mondta-e Semjén Zsolt, de ki nem
hallotta le, hogy mit mondott Semjén Zsolt? Tehát Semjén Zsolt egy olyan figura itten, akinek még értelmes szó nem jött ki a száján, hát gyerekek. Az... Hát akkor bárkit az elmegyógyintézetbe meghallgathatnánk, és arról beszélgetünk. Helyesbitek, Puzsér kollega után visszavonom az állításomat. Ugyanolyan hülyeséget mondott Semjén úr, mint Vona Gábor. Ne, Imre, megy a Jobbikos telefonos kampány. Imre, most jobb, hogyha hallgatsz a vagy. Nem. Hát azért, mert... Megmondtad az 1 millió állampolgártól a szavazati jogot. De visszaadta. Azt gondolom, hogy nagyon nagy hiba lenne, hogyha itt a Semjén Zsolttal kapcsolatban megállapítanánk, hogy ő így cigányozott, mert mondjuk utálja a cigányokat, vagy valami ilyesmi. Még ha a konkrét ügyben igazunk is lenne, meghamisítjuk a NER lényegét, úgy csinálunk, minthogyha ők bárkit is szeretnének, utálnának a pénzen és a hatalmon kívül, persze. Tehát itt a nagyon nagy hiba lenne, hogyha azt gondolnánk, hogy Semjén Zsolt az valójában utálja a cigányokat, és ez most így kibukott a száján. Nem, szó sincs róla, nem utálja. Arról van szó, hogy ő itt próbált egy riposztot nyomni, már a mondat közben rájött arra, hogy ez, hát ez béna, ez, ebből nem jövök ki jól, és már a megszólalás közben elkezdett visszakorrigálni, de persze alkalmassá tette magát egy karaktergyilkosságra ezzel, hiszen aki bármi olyasmit mond, ami felhasználható ellene, vagy rossz hiszeműen kiforgatható, azt ki is fogják forgatni. Egyetértek veled, de a Zsolt intellektuális képességeit ne becsüljük alá. Ez a fajta beszéd, ez meg van tervezve. Ez a Finkelsteini logikának és politikai pszichológiának a lényege. Csak ugye akkor kezd ez a dolog bicsaplani, és most a Zsoltnál bicsaplik is, amikor már olyan szinten, mert ő pontosan tudta egyébként, hogy kiknek szól akkor, amikor ezzel a Old Correct Mondon című félmondatot odadobta, ellenben akkor kezd ez az ügy elkezdeni zakatolni, amikor már olyan hazugságorgia van, és olyan, ugye megcsinálják egyben ezt a vonat tébolyt, tehát egy időben előadni ezt a két történetet, ez bizony kontraproduktívvá tudja tenni az egész üzenetsor. Bocs. De Sanyikám, tudná egy példát mondani Zsolt pozitív intellektuális? Jaj, most ebben az irányban nem érnek el minket. Orbán Viktor nem hisz semmiben, csak hogy neki nem is kell, mások hisznek helyette. Orbán Viktornak van 4 különböző énje. Semjén Zsolt, ő egy kicsit vallásosabb Orbán Viktor. Rogán Antal, ő egy korruptabb és egy kicsit piperkőcebb Orbán Viktor. A Lázár János, ő egy pragmatikus Orbán Viktor. És hát Mészáros Lőrinc, ő pedig hát Orbán Viktor tudattalanja. Ilyetén módon elmondhatjuk, hogy ezek az Orbán Viktor lehasadt én részei, ezek nem gondolnak semmiről se semmit a világon, sok esetben egymással is konfliktusban állnak, mert mindegyik lehasadt én rész az önmaga hatalmát és az önmaga presztízsét akarja, tudja a világból összesen és semmi mást. És gyakorlatilag egy pszichopátiás megalománia az, ami az én részeket külön-külön jellemzi. És hát ezek között az én részek között lett felosztva az ország. Az ország. Az ország. Az ország. Úgy szellemileg, kulturálisan, mint gazdaságilag. Velem meg az a furcsa helyzet fordult elő, hogy most, amikor hallgattalak, Robi, most állt össze, hogy miről is szól a Twin Peaks-nek az új évada. Viszont miről? Elment az idő. Hát ezek a leszakadt ének. Ja. Viszont elment sajnos az időnk, úgyhogy már csak az utolsó kérdésre maradt időnk, és talán még emlékeztek, nem volt olyan régen, ilyen rövid válaszokat kérnék. A kérdés pedig az, hogy Bayer Zsolt 1100 év Európa közepén című kötete bekerül a Kerényi Imre által szerkesztett és felügyelt Nemzeti Könyvtárba. Tehát miért is állnánk meg itt? Azt kérdezem tőletek, hogy ti kit javasolnátok még a sorozatba? Egy icipicit szeretnék fegyelmezetlen lenni, értem a kérdést, és nagyon csábítja az embert ilyenkor az, hogy mondjuk megnevezze a tökéletesleg kigyúrt szellemóriást Smukkandort, ugye a tegnapi Facebook bejegyzése alapján, de én most ezt komolyan venném. Tehát olyan tekintetben meg kell védjem, hogy a Bayernt, hogyha valaki olvasta ezt az ominózus kötetet, azt én kötelezővé tenném minden magyar gyerek számára, az egy zseniális mű. Sőt, a Bayernnak van más nővallás kötete, például a Tündérkert, ami meg még jobb.
lehet, hogy ezzel még mindig nincs a magyar irodalom nagyjai között, de azért ezt szögezzük le, hogy mindenki Bayer Zsolt újságírói álmokfutásáról beszél, de mint szép irodalmi ember szerintem kiváló. De ha komolyan veszem a kérdést, akkor Tompa Andrát ültetném a nemzet nagyjai közé a nemrégiben megjelent Omerta című könyve miatt. Mindenkinek ajánlom, hogy olvassa el, mert egyszerűen zseniális. Imre. Én csatlakozok a Sanyihoz, nem is tudok ez nagyobb többet hozzáfűzni, de ha már itt tartok és helyesbítettem egyszer, akkor helyesbítek most is. A nagyokos, szép, lila, Csintalan Sándor. Neked fóbiád van? Ezt majd utána megbeszélünk. Én azt érzem, hogy megszűnt a kultúra tisztelete. Hát a talomberkeiben teljesen. Tehát ahogyan Bayer Zsolt a magyar irodalom klasszikusa lesz, ahogyan a heti hetes megmondóból Alföldi Róbert nemzeti színházigazgató lesz, Ákos Kossuth díjas lesz, a kultúra oda lett dobva a politikai szektáknak, hogy azok kurzust formáljanak belőle. Úgyhogy én a magam részéről Vajna Tímeát szeretném látni, mint a magyar irodalom következő nagyját, hogy valakinek tényleg, valakikből meg kell írni az új kánont, hát ő lesz az szerintem. Vajna Tíme a Snapchat üzenetei nyomkodásban. Igen, nagyon jó. Ez még sokba kerül nekünk, Robin, most ötletet adtál. Irodalmi Nobel-díja. Én nem szeretnék állást foglalni abban, hogy mondjuk a Kerényi kit gondol és mit gondol a magyar irodalomról. Baromira nem érdekel, és az se érdekel, hogy a hatalom mit gondol a magyar irodalomról. Olvasok, tessék elmenni könyvtárba, könyvesboltba, könyvet venni és gondolkodni. András. Ki nem szólja le a Nemzeti Könyvtára? Ne vicceljetek már. Ilyen hülyeséget. Ezzel foglalkozunk. Eleve hülyeség az egész. Itt van a világkönyvtár, és nem, senkitől nem függ, hogy mi van benne. Értitek? Teljesen igaza van az Andrásnak, valami bődületes összeget szánnak erre az elképesztő baromságra, hogy díszkötésben adjanak ki. Egyrészt már marha régen megjelent Petőfiket, Jókaikat, Gárdonyikat és hasonlókat, amikkel tele van minden könyvtár, akik itt akarja, ki tudja venni. Másrészt pedig ugye Bayer Zsoltokat pakolnak a Nemzeti Könyvtárba. Nálunk a kocsmában van a még egyet Jenő, baromi randán tud káromkodni, viszont igen cikornyásan. Mindenről van véleménye, sokkal izgalmasabb véleménye, mint Bayer Zsoltnak. Szerintem legyen az ő aranyköpéseinek a következő gyűjteménye, ő a nemzet. Hát én azért válaszolok saját magamnak, én Kósa Lajos sajtótájékoztatóit kötetben rendezem, mert szerintem mostanában méltatlanul kevés felületet kap a szürrealista irodalom. Ez volt a Szabadfogás 100. adása. Köszönjük a figyelmet, és jövő héten ismét várjuk Önöket értelemszerűen 101. adással. Viszontlátásra!